szélből, kevesebb felhőzetből több jut már összességében, hogyha a tegnapi napot hasonlítjuk a maihoz. Üdvözlöm az M1 nézőit, Fejős Ádám vagyok. Közeledünk az ünnepekhez, és talán nem okozok meglepetést, hogyha beszámolok arról, hogy újabb pályázatot hirdetünk az iskolás osztályoknak. Figyelem, ez most közös munka lesz. A karácsonyi ünnepkörhöz kapcsolódva témánk a Szent Család a betlehemi istállóban. Azok az osztályok, illetve szakkörök, amelyek szívesen bemutatnák alkotásukat, az alábbi e-mail címen jelentkezzenek, ékezetek nélkül, időjárásjelentés@mtva.hu. Itt bővebb tájékoztatást kaphatnak a részletekről. És akkor nézzük a front helyzetet, mert ez is van. Észak felül egy kettős front érte el a Kárpát-medencét, napközben halad majd kelet felé, és elsősorban a térség északi fele lehet csapadék tekintetében érintett. Délen kicsit szakadozottabb lesz a felhőzet. Az erős szelek már nem itt a Kárpát-medencében, hanem tőlünk keletre dominálnak a Fekete-tenger partvidékén. Viharos erejű északi-észak-nyugati széllökések lehetnek a jellemzőek, míg Közép- és Nyugat-Európában nyugatias szelek dominálnak, és ebbe a nyugatias szélbe egy kis délnyugati komponens is vegyül, így ide az egyre inkább délire fordul az áramlás, a Dunántúl nyugati részein párfokos felmelegedés is tapasztalható. Annak dacára, hogy egyébként eleinte keleten lesz felhőtlenebb, vagy kevesebb felhő, majd később ott is megvastagszik a felhőzet, és napközben még csapadék nem lesz, de a délutáni órák második felében már itt is megjelenhet a vegyes halmazállapotú csapadék. A következő órákban inkább még a Dunántúl északi részein, majd később Közép-Magyarországon, a fővárost is beleértve lehet eső, záporeső kisebb valószínűséggel, akár záporszerű havaseső. Láthatják, hogy inkább a Dunántúlon lehet már a délután folyamán felhőzetbeli felszakadozásai napsütésre számítani. A hőmérséklet csúcsértéke természetesen ott lesz majd magasabb. A napsütésre ráadásul még rásegít nyugaton a déli szél. Másút légmozgásról nem igen beszélhetünk, és jellemzően 4 és 7 fok között alakul a hőmérséklet a változóan vagy erősebben felhős területeken. Ami a folytatást illeti, átmeneti melegedés lesz a jellemző hétfőn is és kedden is. A jövő hét első napján inkább keleten, a keddi napon pedig délen, délnyugaton számíthatunk szorványos jelleggel esőre, záporesőre. Szerdán csütörtökön csökken majd ráadásul jelentősen a hőmérséklet, 10 fok alatti csúcsértékek várhatók, sőt, csütörtökön hajnalban már akár a mínusz 10 fokot is közelíti, alulról súrolja a hőmérséklet legalacsonyabb értéke. Az utóbbi hetekben sokat hallhattunk a Fáradasfjall tűzhányóról. A közeli településen, ahogy önök is láthatják, egyre több felszíni repedés jelenik meg. Az izlandi meteorológiai szolgálat szerint ugyanis egy magma folyosó, vagyis félig olvadt kőzet húzódik a település alatt. Ráadásul a nyugati része napról napra több centimétert süllyed, emiatt megrongálódtak a víz és az elektromos vezetékek, akadozik az áram és a vízellátás is. Az Izland délnyugati részén működő geotermikus erőmű köré a hatóságok egy 3 méter magas védőfalat építettek, hogy megóvják az esetleges lávafolyásoktól. Ez egyébként egy viszonylag ritka, úgynevezett szubglaciális vulkán, amelynek alakja eltér a szokványostól. Lapos teteje van, itt láthatják, meredek oldalfalai, amelyek védik a környező jég és olvadékvíz nyomásától. Ebben az esetben vízszintes lávafolyamok keletkeznek. Később, ha már jelentős mennyiségű felszabadult magma tör fel, akkor ez a vulkán is hagyományosabb alakzatot ölthet, ezt tőlem távolabb láthatják. Az eseményekről dr. Harangi Szabolcs geológus tűzhányó blogján szinte óráról órára pontos tájékoztatást kaphatunk. Felhőtlen időtöltést kívánok, viszontlátásra!